wish I knew how it would feel to be free. I wish I could break all the chains holding me. I wish I could say all the things that I should say. Say I'm loud, say I'm clear for the whole wide world to hear. I wish I could share all the love that's in my heart. Műsorát láthatják felkészítő tanáruk Darpai István, majd meghallgathatják Osváth Erzsébet, Cinitán című verses meséjét Miklósi Erzsébet, harmadik osztályos tanuló előadásában. Felkészítője Bedő Bertalanné.
Két kisegér egyik reggel hangos szólam ébredt. Az egyikük, a bátrabbik a lyukból kinézett. Látta cír most a konyhában, keservesen nyávog. A gazdasszony meg mérgesen, hazanász kiáltott. Kíváncsiak az egerek, miért ez a nagy vicsar? A gazdasszony beszédéből hallják, velük van a baj. Ezentúl szól a gazdasszony. Nem tűröm én, nem tovább. A dióban, mazolában, a kalácsban, szalonnában, az óriási pusztítás, a ludasok, az egerek, nincs bennük egy szikra fél, mert ez én most tette-veszte, teremtette, csak helyez. No, de ennek véget lehet, komoly beszédem van veled, mától kezdve minden éjjel a kamrában egerészás. Szemem elé neked is, ha egy is elmenekül. A két egér kanat honnok vitte a hírt. Kinek másnak, az egerek királyának, híres neves cinicának. A hatalmas cinicán ködölt egyet bajuszán. Összecintogta a népét, az apraját ifját vinni. A padlástól, a pincéből, egérlyukak sötétjéből. Cincin szólt, akinek épp a keze lába, az élete drága, jöjjön el háromkor az éléskamrába. Ott majd többet mondok, én leszek a szónok. Felvonulnak az egerek, elől mennek az üvegek. Kövér egér nagymamát, pocakos ősz nagyapát. Mamát, papát, és legvégül a bőrükbe, alig férő, mindig enni, inni kérő, mozgó partunk unokát. Megérkezett a király, híres neves cimicán, mozafitek bajuszán, szeme körbe-körbe jár. Mikor vettem, erre vár. Figyeljetek most mind rám, kezdett szélni cimicán. Dicső nemzedékek, egér nemzedékek. Cin, a dologra térek. A cincogás véget ér, csupa fül a sok egér. Egérfarkuk nem mozog, egérfoguk nem kozog. Szegény egér népen, vége a jókosznak. A konyha kémeim szomorú hűt hoztak. Fukar gazdaszonyom, sokarta a kár. A dióban, kalácsban, a roppan, tisztítás. Ezen túl nagy cél most minden éjszakára, vesztünkre becsukja az éléskamrába. Cin, megriadt a sok egér, félelemtől falfehér. Búsulnak az egerek, ó jaj, mit is tegyenek. Egyet gondol mindahány, segít rajtuk cinitán. Csak ő, a hős, a bátor, óvhatja így csapástól egér népét. Mert hiszen úgy cinzogni, mint cinitán, nem tud köztük senki sem. A király most csendre én, szólopolni kezd megint. A cinzogás véget ér, csupa fül a sok egér. Egérfarkuk nem mozog, egérfoguk nem kozog. Ha bejön a macska, népen föl a harcra. Mindenki egyszerre, a cinicin jelre, zsupsz, rátámad. És ő kellene, nem lesz többé egerekre. Fogjunk össze valahányan, egyedül van ő, mi százan. Megjeljenzik a király, a bölcs vitéz cinicán. Gondolatban mindenki már elmegyek volt a titán. Kövér egér nagymamát, pocak ősz nagyapát, mamát, papát, és legvégül a bőrükben, alig félő, folyton enni, inni kérő, mozgó falkú nakát. Megjeljenzik a király, a bölcs vitéz cinicán. Gondolatban mindenki már elmegyek volt a titán. Kövér egér nagymamát, pocakos ős nagyapát,
mamát, papát, és legvégül a bőrösben, alig félő, folyton ennyit inni, kérő, mozgó farkus rakás. Erőt, merszek, hogy gyűjtsenek, esznek, isznak az egerek. Felejtik a nagy beszéd, miről a királyunk beszélt, és nagy bohón neki látnak, nem érdek finomságnak. Ez aztán a lakoma, fogy a korbás szalonna, a sonkát a király kapja, így kívánja meg a hangja. Szól a csincogó zenekar, jót mulathat, aki akar. Táncra perdül ifja vénye, a király és felesége. Ropják is a ropogós, helyen húja rekel útja, jó kedvű bös káputja. Dáhidóznának rekelik, ám egyszer sötétedik. Véget ér a dínantánom, a szemük most csinítánom. Zsíros bőzön trónusáról, népéhez szól a király. Elérkezett a pillanat, ne hozzatok szégyent rám. Ha pisztenés nélkül vártok, még a macska megjelent, és minden utánam csináltok, teljes lesz a győzelem. Cin, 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 mindent megígérnek, fiatalok élnek. Szép csendesen állnak lesen, jelölt őszerekem. A kondra már korom sötét, nincs motorgás semminek. Én besúrran, szélos cica. No, gyerekek, most mi lesz? Szeme villog, mint két fonás. Ide-oda szimatol. Érzi, hogy a vézen húzok, ott lehetőznek valahol. Cinicának cicát, amikor meglátta, menten inába szállt minden bátorsága. De ahogy gondolta népére, egér népen mentésére. Úgy megretten, hogy a jelszót emlékeztek cincinból, menten el is felejtette. Lábáknak a közé szedte, és egy titkos egérúton, hogy melyiken már nem tudom, kilopózott az udvarra. Egérnékét kertben hagyta. Cirmos, akire rábukkant, az így többé meg sem bukkant. A híres hős cincán most is menekült talán. Oda van a királysága, cincoghat már egymagába. Tóth Viktória, 8. osztályos tanuló részleteket ad elő, Dram 5. magyar táncából, zongorán kíséri Nagyné Szabó Mária. Felkészítője Kósa Györgyi. Ezt követően 4 játékokat láthatunk az alsó tagozatos tanulók előadásába. Felkészítőjük Asztalosné Mozzó Gabriella. Thank you.
Csakítsunk rá a hűvőbe! Thank you.
mondom a számot. Hazudsz! Pont balognénál, amikor balogné a legfösvényebb asszony a faluban. De bizony, nála ebédeltem. Na beszélj már, mi volt? Első tál, leves. Jó, tiszta, friss, kúpízből. Kifogyhatatlan volt a mulatságos ötletekből, ezért szerettük mindannyian. Sok fillentés után elszáradt a fillentő nép. Egy nap komoly vendég érkezett az iskolánkba, a tanfelügyelő úr. Te már elég nagy vagy ahhoz, hogy belásd. Senki sem él meg hazugságnak.
sőt az Isten legjobban bünteti azt, aki hazudik. Hát te miért nem szoksz le erről a csúnya rossz szokásról? Látod, partársai sosem hazudnak. Senki sem hazudik. Hát te miért teszed? Jobb volna, ha a leckét megtanulnál, és szorgalmas, okos ember lenne belőle. Áttanulok én minden leckét. Igazán? No hát akkor mondd meg nekem, hallottál-e már az igazságos Mátyás királyról? Hogyne? Akkor mesélj róla valamit. Tegnap előn kimentem az erdőbe. Minden fára föl volt írva krétával, hogy itt jár Mátyás király. Az utolsó fához pedig oda van kötve a bíró, és Mátyás király vastag nárpálcával fenekelte, amiért nem engedte, hogy én is olyan fáj szegyen az erdőbe. Aztán elkövetkezett a vizitáció komoly része, de erről nem beszélek, mert nem volt mulatságos, sőt számomra szomorú emlékű, mert ekkor történt velem, hogy semmit sem tudtam felelni a krumpliról. De mégis arra voltunk a legkíváncsibbak, hogy vajon mit akar a tanfelügyelő úr billentővel az iskola után. Mondd már, mi volt? Megszidott, szekundát adott. Hát tudjátok, azért hívott be a tanfelügyelő úr, mert meg akart ajándékozni, amiért olyan jó megnevettettem. Ne billen! De bizony! Azt mondta, máskor is legyek ilyen jó gyerek. Adott egy narancsot, meg a tanítóné egy pohár kávét, mert kalácsot. Azért maradtam olyan soká, mert mind meg kellett tenni. És akár hiszitek, akár nem, adott egy hatust is emlékül. A bombba. A Kovács Zsuzsi is evett abba a cukorból, amit vettem. Á, Kovács Zsuzsi ma nem is volt iskolába. Örökös tréfa volt az egész élete, ezért szerette mindenki. És azért is, mert az is tréfa volt neki, hogy másokra, magára vegye mások hibáit. Én is nagy szeretettel és hálával tartozom neki egy jó tettéért, egy téli délutánon bent játszottunk kis szobában. Gyere, dobáljuk a babzsákot! Szabad? Hát persze, csak arra vigyázzunk, hogy a nagymama legkedvesebb kávéscészét nem éjtsük. Esmi, kézzel azt mondta, hogyha eltörjük, belebetegedne. Meg akartam mutatni, hogy én is tudom úgy a szurkomon tartani, mint a szerencsi szirkuszba a komédiát. Na gyertek uzsonyázni! Na gyapó, mondd tovább! Szegény kis billentő, nem tudtuk meg, hogy milyen ember lett volna belőle. Jött egy irtózatos hideg tél, és 9 napra már az angyalok között keltett nevetés bizonyosan, mikor bedobbant, billentésre kész, pisze ordocskájával. Milyen csendben?
próza, tánc egyaránt szerepel. Először Horváth Adrián népdalokat énekel, felkészítő jellegező Erika, majd Bedő Bence, Móricz Zsigmond a Magyarai Kapukulcs című novelláját adja elő, felkészítője Csorba Julianna. Ezt követően egy vidám, mozgalmas modern táncot láthatnak az 5. ásuk előadásában betanítójuk Tarkai István. De már ez igaz történet, hiszen tudja ország világ, hogy Nagyida valamikor a cigányoké volt. Azt is, hogy a Csorivajd uralkodott benne utoljára, és hogy Tug Mihály uram volt ez a híres német generális, aki elfoglalta a hatalmasvárat. Csak egy dologról nem tud a világ, hogy kinyitotta ki a kaput, mikor a németek befelé vonultak a nagyidai várba. Bizony, ez nagy dolog. Ami késik, nem múlik. Hát, elmondom én. Mikor Tug Mihály uram belátta, hogy kemény legény a cigány, és nem lehet vele bírni, elhatározta, hogy csendesen, rendesen elvonul a vár alól. Csóri Vajda kevén fölment a vár fokára, büszkén lelett a mellé, s utána kiáltott a német. Hiszen csak megfogyott volna a puszka borunk, majd annál mi nektek? Meghalott ez Tug Mihály, rögtön visszafordult. Újra megkezdődött az ostan. Szóval, aki tudott, elfújt a hosszú elnyomás előtt, a többi meg szörnyen megijedt, szeretett volna benyitni. Végre is mit volt mit tenni, Csóri Vajda újra fölment a vár fokára, kivette a zsebkendőjét, és elkezdett integetni vele. Hagyjátok abba a deklamérni meg az ahagyukokat! Okos ember kevés szóból ért, lám én is kevés szót mondom! Kössünk békét! Tug Mihály uram megértette a kevés szót, elhallgatottál az áldozást. Hozzáfogtak a tárgyaláshoz. Ravasz a német, legelőször is azt kívánta, hogy bent a várban tanácskozzanak. Csóri udvarias ember volt, s még megörült a barátságos ajánlatnak. No, szaladtak hamar a kaput. Nyitották is volna, de nem lehetett. Nem volt kapukult. Csóri majd a szörnyen restelte a dolgot. Halljátok-e? Kiabált. Mindjárnyótokat kerékbe töretlek, ha a kulcsot elő nem kerítitek. Ha soha hígyen szégyen. Nagyúri vendégeim jönnek, s nem tudom bárásztani őket. Kulcsot, hely, hol a kulcs? Aztán szaladt el. A kapukulcs nem került elő. Tug Mihály uram elmondta a várkozást. Vigyázz, Csóri! Kiállta. Mert olajba főzetlek, ha nem eresztesz be. Jaj, nagyságos uram, jaj, ez nem olyan kapu álma, melyiken a tolvaj be tud nyitni. Ez száz cigánység csinálta, ez senki nem nyitja ki a kulcsa nélkül. Siess! Lármázott Tug Mihály. Hoppá, megvan! Örvendezett Csóri. Valami nagyszerű dolog jutott az eszembe. Nagyságos uram, szerez neki egy ágyút. Ne félj, az jobban kinyitja, mint száz kapukulcs. Legalább minket is kiszabadítasz. Úgy is történt. Ágyút szegeztek a kapunak. Lőttél is, szólott is az ágyú, a magja kirepült, de nem a kaput találta. Most már Csóri kereskedett felül. Hallod-e, Tug Mihály uram? Azért, hogy én cigány vagyok, ne tégy bolondá,
mással járjam, hogy te a kapula lövöldözöl, és nekem kell a fejemet kapkodni? Hisz lőnék én, de ez a bolondágyosod, ami szóval céloznak vele? Noha, azon is tudok én segíteni, azért vagyok a cigányok vajnál. Van nekem egy emberem, a kancsitapállal. Jobbra célod, balra vált, mégis középen tanál. Hát én ezt leheleztem, te hozzád, már kinyitja az a bolond kapu. Így is történt. Cigány oda ment az ágyhoz, elkezdett célozni vele, és elsütötte. Abban a percben kiret ment a kakor sarkából. Puk Mihályon végül bemasírozott seregében. A cigány sereg kiváltképpen Csóri nagy zsivajjal fogadták. Csóri majd a nagy kevélyen középre állott, az kiáltotta. Ugye Mihály barátom, mégiscsak én nyitottam ki a kaput? Mikor meghallott ezt Puk Mihály, és mikor bevonult, ebrudon hányott a kicsóri. A bajdak szomorúan ment utáltá. Hálatlan lénynek, mondta. Pedig én nyitottam ki a kaput neki. Ez a nagy idei kapu úgy történt. Róka koma éhes hassal, vad költe falak hasal. Hallgatja buzsgő búgását, de még keserükben éjjumra forgását. Ha nem végre egyet gondol, s felszól. Jéli, ne dorombolj, magam is dalolok ilyet, vagy vígatunk, vagy semmilyen. Szól a műsíró szóval. Beteg, szegény felesége, nem szolgálhatok most jóval? Beteg, szegény, hál' Istennek, nagyon örülök én ennek. Hogy ne örülnék, hogy tudom, doktor vagyok, meggyógyítom. Róka bátya, Isten áldja, kent a szegény jó barátja. No csak semmi szószakora, hanem hamar a dologra. Fókusz, fókusz, így a róka, csupa móka, mondóka. Járja, fújja, súgja, búgja, ravasztja, ugyan tudja. Mikor aztán alig bírja, komoly képen csak szúrja. Hol
van az orvoslás díja? Mit fizessek, semmim sincsen. Ohó, az nem úgy megtűncsen. Én sem kaptam ingyen, én sem adom ingyen. A tudomány méreg drága, ezt viszem a más világra. Fizetésért minden, ingyen csak a bolond járja. Jaj, nem tudok én fizetni, fiaimnak sincs mit enni. Hát dob le egy fiat szentem, vagy mindet megeszem mentem. Ásó lábam fám kiássa, űrés farkam ki is vágja, éles fogam csontjuk rágja. Mit csináljon szegény Gyuri, sírva víva csak leveti. Róka vígan elmegyen, másnap újra megjelen. Szipszakasztó búra, Gyuri teszik újra. Hármat sírat a Gyuri már, meghallja a szennyes agár. Gyuri, Gyuri, mi a bajod? Oda vagyok, majd meghalok. Róka doktor fizetésül, sorra megesz gyerekestül. Ásó lába fám kiássa, fűrészfarkkal le is vágja, éles fog a csontom rágja, három fiam élte bánja. Jaj, te bolond, te oktalan, hogy lehetsz így boldogtalan? Többet fiat le ne lökjen, annak a rossz kutya dögne, hiszen neked úgy sem állhat. Mondjad máskor, no csak vágjad. Hely, becsület nincs azon, nem viszi el szárazon. Fészked alá ide fekszem, falevéllel fegybe engem. Megfizetem orvoslását, nem kívánja többet mását. Nem sokára jön a róka, szájában a mondóka. Ásó lábam fádat ássa, űrész farkam le is vágja, éles fogam csontot rágja. Gyuri madár az ághegyén, bezzeg mostan egy kelegén, lekiáltja. No csak várjad, hogyha arra kedved támad. Róka kuma nagyot néz, mi a neved, nagy vitéz. De bölcs lettél ím egyszerre, ki tanított téged erre? De akárki, de akármi, nem jó lesz vélem kockázni. Sétálni visz úri kedvem, ha visszahoz utam engem, lent legyen egy rongyos kölyök, mert a fáját hűbe jövök. Úri kedvem, hova sétál, egy-kettő, de újra ittál. Szólni sem kell, mi-mi-mi, ott nem mozog valami. Róka doktor kunyori, a kis madár mozogi. Megbocsátok, Gyuri testvér, bár az elég megsértettél, meggondoltad magadat, ledobtad a fiadat. Holnap is csak legyen itt, hiába ne haragíts, ha benn van már a kis Gyuri, róka komoly nyeli-nyeli, hanem jaj, nagy a baj, róka doktor csukjuk, haj! Soha ilyen madarat, aki ilyen nagy darab, a gilice hogy megnő, farkán ullik mi a kő, s a farkán van az agár, róka koma ez a kár. Ablakomba, ablakomba, besütött a holdvilág. Aki kettőt, hármat szeret, nincsen arra jó világ. Lám, én csak egyet szeretek, mégis de sokat szenvedek. Az az állók
szívemet. Szeged felől, Szeged felől, jön egy fekete felhő. Szaladj kislány, szaladj kislány, mert megver a nagy eső. Most tudom már, miért csajog, elhagyott a galambom. Jönnek, jönnek, majd elvisznek, hol a pártám, hadd készüljek. Ők ötszek ki a kapuban, a bőlegény az ajtóban, a mennyasszony az ablakban. Asszony, asszony, az akarok lenni, nékem abban nem parancsol senki. Bokrára kültem a delinkendőt, hajnalig ölelem a szeretőt. Bokrára kültem a delinkendőt, hajnalig ölelem a szeretőt. Sándor jó két ló szolgája. Szolga voltam, szolga, jó két ló szolgája. Nem mehettem addig én az iskolába, míg a két jó lovat meg nem habrakoltam, szénával a jászlat jól meg nem pakoltam. Etettem, itattam, s míg az abot nyerték, fölmondtam magamban az aznapi leckét. Iskola után is először a fajta, aztán jöhetett csak a számtan példa. Sokszor sírdogáltam, emlékszik a jászol. Jaj, csak ennek ések ma az iskolából. Szíttam a lovakat, miért tesznek oly lassan? Egyszer az egyiket, még meg is haraptam. Délben aztán, de elpárolt mérgem, a megbántott lótól bocsánatot kértem. Mert jó barátom volt nekem az a két ló, nem kellett az ostor, elég volt a jó szó. Igazságos hű társ voltak mind a ketten, lépésben vitte, ha el elszenvedettem. Olvasni is tudtam a hátukon ülve, hajóként ringattak hasigérő fűbe. Megálltak, ha árok vagy gödörhöz kértek, s mint ahogy én tőlük, engedelmet kértek. Rüsszögtek, horkantak, elég volt, ha térdem jelezte az irányt. Bólintottak, értem, becsuktam a könyvet, csak azt mondtam rajta. Repültem, mint a nyíl, át a túlsó partra. Mert nem csak szolgáljuk, gazdájuk is voltam. A sírtam is néha, kedvel abdakoltam. De mindez régen volt. Hol van az a két ló? Gazdátlan a kantár, gazdátlan a békló. Csillagzabot esznek, holcalmáján hálak, csengős táncot, már csak álmaimban járnak. Yeah.
megyek, míg a szememre látok. Míg egy sűrű erdőre nem találok. Sűrű erdő közepében van egy magas haszánya. Abban leszek kis angyalom bezárva. Elégazítsad jól a lábot, tíz fals hangja, hogy már járod. Hajdanadanadanadanadanadanajdom. Eljött a kislány, atyám fia, szereti az apám fia. Hajdanadanadanadanadanadanajdom. Hely a szívemnek nagy a búja, teli rózsám orvoslója. Hajdanadanadanadanadanadanajdom. Hely nem aludtam, csak egy szikrát. Volt egyszer egy kis malacka, göndös szőrű pecsés csalka, pisze volt a forrocskája, kukolgott a falkintája. Egyszer ez a kis malacka, göndös szőrű pecsés csalka, a konyhában no még ilyet, fellökött egy rocska vizet. A gazdasszony, hogy meglátta a szénvonót, meglóbálta, s nagyot ütött. Szerencsére csak a malac hűlt helyére. Miért a kölyek is malacka, göndőszörű pettyes tarka? Úgy elgurult, meg sem állott, átgúlt a világot. Gúlna tán most is, hogyha tegnap vissza nem ért volna, de visszaért. S no még ilyet, megivott egy rocska vizet. Ott húszogult bent az oldal, zizegő szalmacsomóban. Hallgatja a szellő mesét, s álmodik egy malac mesét. Című rövid komédiáját iskolánk volt diákjai, Iklózi Boglárka, Hamza Valéria, Bedő Pál és Szántó János előadásában láthatják. Felkészítőjük Tarkai Istvánné. A színdarabot követően ismét egy Fergő mazsorettánc következik. Thank you.
gondolkodik, Kent, koma. Ezen a dinnyeinek ott. Azt, mi az Isten gondolkodik azon a dinnyein, koma? Hát csak azon gondolkodom, hogy hát milyen lehet az asszon, mikor annyi ruha van rajta, mint ezen a dinnyen. Ó, maga gondolmán bolondokat ebből az éjszakába. Hát mi köze hozzá? Hát köze? Nincsen hozzá. Csak nézem, nézem itt ezt a dinnyét. Azt eszembe jutott, hogy az ember úgy sötétben megtapogatja az asszon. Igaz? Hát az is ilyen, mint ez a bőr. Hát, azt gondolom olyan, mint ez a sárga egy. De mi jó, hogy görög a? Elejő hátul csupa sima gembelyű. Gömbölyű a fene egy gömbölyű. Rácos lottyat olyan, mint ez a sárga egy. Amit röhögke? Igaz, hogy az ember a saját feleségéről gondolja, hogy milyen az asszony? A magáé sima gömbölyű, az enyém meg rácos lottya. De nem cserélném el az én csúftögömet a maga szép menyecskéjéért. Aztán miért nem? Hát, mert a Szent Dávid király is megmondta. Szép asszony, szeressetek, de csúnyát vegyetek én. Ugyan már az is nagy bolond volt az anyját meg. Miért? Azért mégiscsak szebb a szem. Ére figyeljen, nem ért maga ehhez. Miből van egy asszony megszerkesztve? Van neki arca, van két keze, van két lába, meg van egy rakás ruhája. Hát, 17 esztendős voltam, mikor megházasodtam. Eleven asszonyon egy más nem láttam. Hát én se. Egyszer az uraságnál láttam egy asszonyt. Pucér volt, még pendel sem volt rajta, úgy, ahogy megszületett. Hát kívül volt, húaj, nagyon fertelmes volt. Nem volt annak semmi formája se. Azért mondom magának, a ruha teszi az asszony. Mentő több szoknya van rajta, antúl szebb. A sok szoknya meg hát sok költség. Akkor meg mi a felejnek a szép asszony? Nem igaz? Azért mégiscsak szebb a szem. Számít magának a dinnye színe, ha az izeja? Na ugye, én meg tudom, hogy minden asszonynak egyforma az íze. Na mert mire kell az asszony? Arra kell, hogy nappal dolgozzon, éjszaka meg szeressen. Na már most a csúnya asszony jobban dolgozik, mert annak csak magára van gondja. Éjszaka meg egyformán szereti az ember a feleségét. Akár szép, akár csúnya. Azért mégiscsak szebb a szem, nem? Megáltalkodott ember maga. Ha megmondom ennek magának a valahogy is. Azért jobb a csúnya asszony, mert azt senki se szereti, csak az ura. A szép asszony meg mindenki szereti. Hát a hagyi magát? A hogy ne hagyi magát? Hát járnak utána. Mit gond az én feleségem, nem hagyná magát? De nem kell a felejnek se, olyan csúnya. De a maga szép feleségem. Mindenségem. Az én szép feleségem, hát ez nem lehet, mert minden éjszaka kiparancsolom, hogy de magamhoz. Lássa, az én feleségemet meg parancsolni se kell. Jön az magától észtékül, mert tudja, hogy ezen a lencslábú világon. Senki se szereti ültet rajtam kívül. Mit meséked? Engem az én feleségem még nem csalt meg. Hát, hogy az enyém nem, arra fejemet ráteszem. De hogy a magáé igen, arra még ezt a subát is. Na fogadjuk. Na fogadjuk. Adjuk! Jön a feleséget. Bebolyok ide a Dika alá. Mondja meg neki, hogy aki megcsalta az urát, azt a lábánál fogva viszi az ördög. Én leszek az ördög. Ma vállassa ki, azt meg kivallja. Értem. Ezt a dikaut már alig nevem meg. Jaj, de férjem!
Na mit szóljak? Hát már csak szóljak, ha meg nem kukul. Nem lopják a dinnyeit? Nem. Mondja már, te tűbőri az eszi. Ha ezen a dinnyeit? Ott mit törődik ennek a dinnyeire? Hát csak nézem itten ezt a dinnyeit. És eszembe jutott, hogy van olyan akasztófára valam, aki ellopja ezt a dinnyét, ha olyan nincsen, aki a feleségét ürlopkodja értem. Az ember feleségét ellopkodja már úgy. Várjál már, hát megfogadjuk ezt a gyerentőri az eszét. Látszik, hogy van ideje. Nem az a kérdés, Rózsi, hogy nekem van idejem vagy se, hanem hogy igaz-e vagy se. Micsoda? Hát, hogy szeretne én a mámást rajtam ki. Megbolondultam? Nem az a kérdés, Rózsi. Megbolondultam, hogy se, hanem igen-e vagy se. Hát nem. Nem? Nem, hát. Nézd csak, Rózsi. Én is voltam már vásáron, meg bucsúban, egyszer-egyszer, kazal alatt a szombélejének. Ha volt, te is voltál már a férfi ember, hogy szerettél? Nem voltam soha. Nem voltál? Hát nem. Ne az úgy, Rózsi, nem másba vagyunk. Látám az Isten a saját szemével. Ne az úgy, mert elvisz az ördögbe. Van is már ördög. Rózsi, csejsz vagyok. Értek ám, hogy egy miért. Mám olyan éjszaka, hogy aki máma hazudik, megcsalt a zsurát, az ördög a lábánál fogom is élet. Nem csaltam én meg kedvet. Nyújtsd le a lábad az ágyat. Ha mi van, nem lett? Megcsaltam! Csak egyszer! Egyszer? Mutattam ki! Hát eljött a papuszt azt mondta, hogy ötlen megkerültet, ha szeretem ültet! Úgy aztán te mit mondtál? Most én leszek ám az ő, hírja csak itt. De nem lehet, a lefejnek a próbáltuk. Oh, oh, jó Isten áldja. Itt vagyok, kalambocsán. Itt vagy már. Jó, de nehezen lelleknek. Már nap túl kérdem rá, nem találni ezen a szerelmet a szépén. Mert oda vagyok értettemben. Mert te vagy az egy hűséges, szép kis feleségem. Én vagyok. Á, vagy te! Na mondjad csak! Szorongott-e van más rajtam kívül a csontjaidat? Minek? Hát, mert olyan éjszaka van, hogy aki megcsalta az urát, azt a lábánál fogva viszi el az ördög. Jaj, nem mondjon már ilyet, ne tegyen már ilyet. Há mi? Na, mert engem elhív. Mi a fele? De meg kell vallani, jaj, édes egy uram, megcsaltam én kent, de szerelmetes egy uram. Sári, te most hazudsz! Isten bizony, megcsaltam. Ne hazudj, Sári! Fusson ki a szemem, ha hazudok. Na fusson ki, de akkor se hiszem el, még meg nem fogja lábat az ördög. Na hagyd lát! Na tessék, na látja, hogy megcsaltam. Most hányszor? Tetszett. Az kivel? Hát, azt a sánta csoltást hittem oh. Hát gyűjt van rád a ház! Mit mondott én? Hát gyűjt! Semmi! Én ígértem neki, ott pengőt, azt ő még rá... A
Hát csak azt a trőgöm. Mégiscsak jobb a szép feleség, mint a csúnya komár. Na miért? Hát mert a csúnya kiadja a házat a pénzt. A szép meg keres. Vigyél az őrt! Vigyél az őrt! Thank you.
nem halljuk a zenét, Pisti. Hűs forrás, dús vége.